Figyelem, a videó témája felkavaró lehet egyes nézők számára, így 10 éven aluliak számára nem ajánlom. Rendben. Halljam. Feltetted már azt a kérdést magadban, hogy honnan származik a sötét császár lelke? El se fogod hinni. Tudod, a királynőnek nagyobb ereje volt születésekor, mint hinnéd. Az erejének két része volt. Ha úgy vesszük, skizofrén volt, szóval egy testben két lélek volt. És talán sejtheted most, igen, az egyik lélek én voltam. Micsoda? A halandók okkal féltek a királynőtől, hiszen volt egy kiszámíthatatlan gonosz ereje, amin néha előjött és pusztított. És ő természetesen meg akart szabadulni tőlem. Ami, mint látod, sikerült is neki. De ezzel szabadjára engedett egy nyers, sötét energiát, aminek sürgősen test kellett. Még maga a királynő sem tudott megállítani. Akkoriban a királynő lovagokat választott, akiket halhatatlanná tett. Viszont ez a halhatatlanság csak addig tart, amíg a királynő él. Illetve ha a királynő meghal, eltűnök én is. A tündérek nem akarták feláldozni a saját királynőjüket, így kiválasztottak 5 szerencsés feláldozhatót. Az 5 legerősebb tündért a királynő után. Ők azok, akiket most őrző néven ismersz. Az akció sikeres volt. Feláldozták magukat, hogy eltüntessenek engem. És vége is lett volna itt a történetnek, ha nem jön a képbe egy bizonyos Xenia, aki nem tudta elfogadni a barátjai, bocsánat, inkább Pitypank halálát. Így aztán írt egy varázsigét, amivel vissza tudja hozni őket. De ugye ez a varázsige balul sült el, mert csak a lelküket tudta visszahozni, a testüket nem. Diego viszonylag hamar alkalmazta, ezért sikerült visszahozni Ashley testét is, de Xenia esetében 100 évek teltek el. A lelkek pedig halandók testében találtak otthonra. De ezzel a varázsigével engem is visszahozott, ugyanis az őrzők feláldozásával a lelküket az én lelkemhez kötötték. Így most már mindenhová együtt vándorlunk. Szóval igen, ez az egész a királynő és Xenia hibája, és ezzel belekeverték a halandókat, akiknek az egészhez semmi köze. Ezért vagytok ti, hogy ők tovább élhessék az unalmas kis halhatatlan életüket. Eleget hallottam. Tényleg azt hiszed, hogy elhiszem ezt az idiótaságot? Ennyi, elmondok neked mindent, és így hálálod meg. Minden, amit mondtál, hazugság. Annak kell lennie. Látom, azért te is tudod legbelül, hogy valóban igazam van. Hiszen érzed a benned lévő tündérlelket. Ő is tudja. Nem. Ráadásul a te édesanyád is ezért vesztette az életét. Nem? Elég. Te voltál az, aki megölte őt. Az lehet. De hát ki is küldte hozzám? Hiszen, valljuk be, legyőzhetetlen vagyok. Ezt a királynő is nagyon jól tudja. És mégis titeket használ föl. Pedig egyetlen nagyon egyszerű módja van annak, hogy eltűnjek. Ha megölitek a királynőt. Lányok, azonnal gyertek a királynőhöz. Van pár dolog, amit tisztáznunk kell. És készüljetek harcra, mert lehet meg kell ölnünk a királynőt. Beszéltem az északiakkal, de még mindig nem érkezett válasz a déliektől, szóval arra még várnunk kell. De ne aggódjon, királynőm, megoldom. Királynőm! Sally, ne haragudj, de most nem tudok veled beszélni. Kérlek, várd meg, amíg... Valamit sürgősen meg kell kérdeznem. Ha ugyanazzal kapcsolatos, amiről a legutóbb beszéltünk, akkor hadd emlékeztesselek, hogy... Igaz, hogy Xenia miatt vándorol az őrzők és a sötét császár lelke? És igaz, hogy a sötét lélek valójában
A te másik feled? Ki mondta ezt el neked? Szóval igaz. Királynőm, magunkra hagynál, kérlek, Esmeralda. Sally, neked elmentek otthonról? Mi a fene folyik itt? Lányok, végig át lettünk verve. A királynő csak kihasznált minket. Sally, ebből semmit nem értünk. Kérlek, magyarázd el. Nem győztük le a sötét császárt. Csak egyszerűen tovább megy a lelke. Ez az egész Xenia hibája, aki vissza akarta hozni az eredeti őrzőket. Az eredeti őrzők visszatértek, de test nélkül. Viszont a lelkük csak halandókat tud megszállni. Minket és az őseinket belekevertek egy olyan dologba, amihez semmi közünk. Jesse és az én anyám is az életét adta azért. Sally, nem is ellenkezik, királynőm? Egyértelműen erről nem kéne tudnunk, igaz? Királynőm, Sally igazat mond? Igen, Sallynek igaza van. Tessék, hány életbe került ez? Hány életbe került, hogy életben tartsunk téged? Egyetlen módja van, hogy az egésznek véget vessünk, és bosszút álljunk mindenkin, ha a királynő meghal. Könnyű mondani, de Sally, egyáltalán tudod, hogy miről beszélsz? Nem tehetünk ilyet. Azt várod, hogy elvegyük valakinek az életét? Még mindig nem értitek? A királynő egy gyilkos. Megérdemli. Mi pedig szabadok leszünk végre. Sally, ez nem ilyen egyszerű. Kérlek, hagyd, hogy elmagyarázzam. Miért kéne higgyek neked? Mindenki csak titkolózik és hazudozik. Bármi is a magyarázat, már nem éri meg harcolnunk. Ha ti nem, akkor én teszek pontot a végére. Sally, ha meg akarjátok ölni a királynőt, akkor előbb velem kell szembeszállnotok. Bár nem mintha ez ilyen egyszerű lenne. Sally, ne érj hozzám! Sally, neked mégis mi bajod van? Nektek mi bajotok? Miért vagytok ellenem? Ők az ellenség! Sally, nem vagyunk ellened, de nem hagyhatjuk, hogy ezt csináld. Biztosan van más megoldás, csak hagyd, hogy a királynő... Hagyj ezzel! Jesse! Te átérzed a fájdalmam, akkor miért? Igen, Sally, átérzem, de nem akarok így véget vetni ennek. Bolondok vagytok. Mind idióták vagytok. Sally! Utána kell mennünk, meg kell találnunk. Nem. Hagyjátok menni. Mi? De hát felség, látta? Kétségbe van esve. Segítenünk kell rajta. Ha lenyugszik, visszatér. Most egyelőre fel kell dolgozza a történteket. Királynőm, mégis miről beszélt Sally? Ezt még nem mondhatom el nektek. Meg kell értenetek, hogy ez nem a legjobb alkalom. Majd egy nap mindent elmondok nektek. Most menjetek. De hát most hogy? Igenis, királynőm. És? Menjünk, Jesse, jó? Túl sokáig vártunk már, királynőm. El kell mondani nekik. Félek, még túl fiatalok ahhoz, hogy megértsék. Ugyan. Mindazok után, amin keresztül mentek. Csak annyira nehéz. Nem fognak nekem megbocsájtani, és neked sem. Hát, muszáj lesz nekik. Hoztam egy kis rákcsát. Mi az? Ha ideges vagyok, eszem! Hát, lesz is mit feldolgozni. Én még mindig azt mondom, hogy keressük meg Sallyt, mielőtt kárt tesz másban vagy magában. Nem hinném, hogy most tudnánk vele beszélni. Láttátok, mennyire fel van dúlva. A királynőt sem engedte szóhoz jutni, pedig érdekelt volna a magyarázata. Hát, egyszer majd úgy is elmondja, nem? Kétlem. De hát az csak érdekli, hogy mi lesz velünk, nem? Nem fogja hagyni, hogy mi... Ne legyél már ennyire naív, Kate. Egy több ezer éves tündérkirálynőről beszélünk. Szerinted mennyire érdekli pár tínédzser lány élete? Hát, érdekelnie kéne. Nem. Hiszen többen is voltak előttünk. Több százan, akik harcoltak, megsérültek vagy meghaltak. És volt értelme? Nem. Justin, nem mondj ilyet már. Hogy ne lett volna? Eddig mi is azt hittük. És ők is azt hitték. És mit gondolsz, mi lesz a mi utódainkkal? Mire fogsz gondolni, amikor átadod a saját gyerekednek ezt az erőt, és ezt az egész feladatot? És hogy valószínűleg túl se fogja élni. Jesse, de persze, gondolhatod azt, hogy minden megoldódik. Bízzál csak a királynőben, ahogy Jasonben is. Hogy jön most ide Jason? Mert ugyanolyan naív vagy vele kapcsolatban, mint ezzel az egésszel kapcsolatban. De ez akkor is két külön dolog.
dolog. Igen, de ugyanaz a naív hozzáállás. Aztán meg már megint hallgathatjuk a sírásodat, hogy már megint összetörték a szívedet. De persze, ne hallgassunk a józanészre. Jessie, erről nem most. Akkor mikor? Amikor már túl késő is megtörtént a baj? Jó lenne, ha észbe kapnál végre, kilépnél a kis rózsaszín világodból, és tisztán látnál. Jessie, elég lesz. Nem jutunk semmire, ha csak marjuk egymást. Jó. Én azon gondolkodom, hogy a királynőik is, igazából a többi tündér, az mit csinált idáig? Xenia nem segíthetett sokat, hiszen valahol a mágikus dzsungelbe szedtük össze. Meg oké, hogy a királynő kőbe volt zárva, hogy 10 évig, de mi volt a többi 100-zal? Hol a csodába voltak, és miért nem segítettek? Ez az, amire valószínűleg sosem kapunk választ. Egyáltalán hogy várják el, hogy ezek után bármit is segítsünk? Mondhatjuk azt, hogy köszönöm és visszaadjuk a varázserőnket? Nem tudjátok. Mi a... Te meg mióta vagy itt? És hogy mered ezek után ide tolni a képedet? Nos, ha már ilyen információk birtokába jutottatok, akkor biztosan kíváncsiak vagytok a magyarázatra is, nem? Hát igen, mondjuk. Légy szíves? Értem, tudom. Mérgesek vagytok, és teljesen jogosan. De azt meg kell értsétek, hogy mindennek volt oka, amit tettünk. Bárkitől is tudta meg ezeket Sally, az félinformációkat mondott. Először is, a királynőt nem tudjátok megölni. Mit gondoltok, nem próbálkoztak már vele? Vagy ő nem próbálkozott-e már vele? Sosem bocsátott meg magának, miután megszabadult a sötét energiájától, és az magától kezdett el vándorolni. Higgyétek el, mindent megpróbált, hogy elpusztítsa Nyxet, még ha az a saját életébe kerül is. Mikor megtalálta a módját, mi természetesen nem hagytuk neki. De tenni azt mindenképpen kellett valamit, szóval... A királynő tudta nélkül... 5 lovag feláldozta magát a királynőért és mindenki másért. Senki sem tudta, hogy mire készülnek. A tündérek szemében a királynőt úgy képzeljétek el, mint egy istent. Hiszen halhatatlan, hatalmas az ereje. Megmentette őket a halandóktól, és otthont adott nekik. Mert jobb, ha tudjátok, ha úgy néztek ki, mint én, akkor a halandók nem igazán fogadnak el. Ők gyűlöltek minket, és mi is gyűlöltük őket. Ha a királynő nem lenne, kiirtottak volna minket. És ez az oka annak, hogy ti isszátok meg ennek az egésznek a levét. Már megbocsáss, de mi nem is tudtunk a tündérekről. Most talán a halandók már nem tudnak rólunk, de amikor tudtak, akkor boszorkánynak tekintettek minket, és elégettek. Az őrzőkhöz visszatérve, valóban én voltam az, aki visszahozta őket. Akkoriban rettenetesen makacs voltam, és nem igazán érdekelt, hogy pontosan mit is csinálok, és hogy milyen következményekkel jár. De persze nem az volt a tervem, hogy megnyomorítom mások életét. Mikor megtudtam, hogy a lelkek, amiket visszahoztam, azok halandókat szálltak meg, akkor először mindent megtettem, hogy ki tudjam őket szedni, de nem jártam sikerrel. És amikor megtudtuk, hogy ugyanúgy a sötét lélek és a halandók között van, akkor a királynő kitalálta, hogy kiképzi a lelkekkel rendelkező halandókat, és majd ők rendezik le ezt a harcot. Ezek után már nem igazán tudom, hogy mi történt, mert elszoktam. Hiszen miért érdekelnének minket a halandók, akik ki akartak minket írtani? Szóval úgy voltunk vele, hogy ez egy tökéletes büntetés mindazért, amit ők tettek velünk. Most viccelsz? Mi? Mindjárt tőlem kapsz büntetést is. De a királynő végül rájött, hogy mit is tett. Nem is olyan rég, amikor a ti szüleitek voltak az őrzők. Látta a családjukat, látott titeket, és rájött, hogy mindaz, amit a halandókról hittünk, az teljesen téves. Hiszen nekik is van családjuk és életük. És ahogy ezt realizálta, nem tudott együtt élni a bűntudattal. Így hát akkor egyszer besegített a császár elleni csatában. Aminek tudjátok, mi lett a vége. Most azt várod, hogy megsajnáljuk és megbocsássunk neki? Nem várom el tőletek, hogy megbocsássatok nekünk. Mi megpróbáltunk mindent, hogy le tudjuk venni ezt a terhet a vállatokról, de nem jártunk sikerrel, mint látjátok. Ti meg mondhatjátok azt, hogy kiléptek, de a varázserőtöktől csak akkor tudtok megszabadulni, hogyha továbbadjátok az utódotoknak, ami csak vérbeli utódotok lehet. A másik lehetőség pedig az, hogy kioltjátok az életeteket.
Vagy elszoktak úgy, hogy megtartjátok a varázserőtöket. Viszont Nyx randalírozása ugyanúgy érinti a ti világotokat is, mint a miénket. És egyedül ti rendelkeztek azzal az erővel, ami meg tudja őt állítani. Szóval akár akarjátok, akár nem. Ebből nincs kiszállás. Nem kell megbocsájtani, és gyűlölhettek minket teljes szívetekből, de az nem fog segíteni a helyzeteteken. Tudom, hogy nem ér semmit, de sajnálom. És ugyanúgy a királynő és az összes többi tündér is. De mégis, miért? Miért tűnsz úgy, mint akit nem érdekel? Miért mondod úgy ezt az egészet, mintha semmi lenne? Mégis mire számítottál? Több mint 1000 éves vagyok. Rengeteg tündért és halandót is láttam már meghalni. És mind olyan rövid volt. És jelentéktelen. Jelentéktelen? Hát, 2 választásotok van. Vagy harcoltok magatokért és a szeretteitekért, vagy elszoktok és hagyjátok, hogy Nyx végezze a dolgát. Gondolom nem láttok szívesen, szóval inkább megyek. Igen, az jó lesz. Sajnálom, de tényleg. Kate, semmi gond. Jól vagyok. De azért bízzunk a királynőben, igaz? Tessék, itt az igazság. Jessie, azt hiszem itt az ideje, hogy elmenj. Kate! Hagyd es, amúgy sem terveztem maradni. Nem, várjatok! Ashley, hagyd! Hadd menjen, majd akkor jöjjön vissza, ha a piszkálódáson kívül mást is tud mondani. Kate... Ki fogunk találni valamit. Semmi gond, jól vagyok. Biztos? Aha, igen. Viszont lehet jobb, ha most megyek. Pár dolgot még el kell intézzek. Ashley, majd beszélünk. Mégis, mi a fene történik velünk? Nem tudom, Kate. Fogalmam sincs. Mégis, mi a fenét csinálok? Nem mehetek így vissza. Teljesen egyedül vagyok. Mégis mit csináljak? Elárultam a királynőt. Elárultam a barátaimat. Nem. Te mondtad el Sallynek, ugye? Miért pont neki? Ha már itt vagyok, miért nem nekem? Mert tudtam, hogy Sally nehezen fogja bírni, mint te. Nagyobb volt benne a potenciál, hogy a királynő ellen fordul. Miért mondtad neki, hogy öljük meg a királynőt, amikor meg se tudjuk? Látni akartam, ahogy megpróbálja. Mókás lett volna, nem? Mókás. Mondd, ha te a királynő másik fele vagy, akkor ez azt jelenti, hogy te is egy személy vagy. Miért jó ez neked? Tudni akarom, hogy miért akarod elpusztítani a világot. Miért vagy gonosz? Mindenki azt hiszi, hogy csak 2 oldal van. A jó és a rossz. De sosem volt ilyen egyszerű. Talán sokaknak a szemében gonosznak tűnök, de az univerzum törvényeiben nincs olyan, hogy jó vagy rossz. Világokat pusztítok, mert jól esik. Életeket teszek tönkre, mert jól esik. Mindenki más pedig szabályokat hoz. Ne lopj, mert nem akarom, hogy lopjanak tőlem. Ne bánts, mert nem akarom, hogy bántsanak. A legtöbben csak azért tartják be a szabályokat, mert nem akarják, hogy velük történjen valami rossz. Ha belegondolsz, a gonoszság szabadság. Ha ezeket a láncokat lerázod magadról, fantasztikus dolgokat tehetnél. A te erőddel átírhatod a szabályokat, és te irányíthatsz. Nincs hozzá szükséged senkire. De igen, szükségem van azokra, akiket szeretek. Semmi hasznom nem származik belőle, ha megszegem a szabályokat. De Nyx, te szerettél valaha valakit? Már nem tudom. Nem emlékszem. De bárki is lehetett, ez biztosan nem szeretett viszont. Ki szeretne egyáltalán engem?
A magány és a szomorúság fantasztikus érzés. Most komolyan azt vártad, hogy kiderül, hogy valami szomorú háttérsztorim van? Ugyan. Születésemtől kezdve képtelen vagyok szeretni. És mekkora szerencsém van. Majd te is megérted miért. Nem, rosszul gondolod. Igenis szükség van. Mi ez? Nix, hol van a testem? A többiekről van valami hír. Próbáltam elérni őket, de egyikük sem válaszol. Kellemetlen. Hasra! Úgy látszik, magatokra lettetek hagyva. Futás! Jenny, mennünk kell! Kelj fel! Ne csináld ezt velem, nem foglak tudni elbírni. Úgy tűnik, egyedül maradtál, kicsi virágtündér. Menj innen! Takarom! Gyenge. A virágok tündére volt mindig a leghaszontalanabb az őrzők közül. Szóval nem kell aggódnod. A hiányod nem jelent majd akkora veszteséget a csapatodnak. Jessie! Jenny, hát jól vagy? Tűnjünk el innen. Itt semmi esélyünk ellene. Hát ez kezd egyre szórakoztatóbb lenni. Te kis mocsak, hogy mindent a legjobb résznél kell elrontanod. Mégis hol vagyok? Most meg hova lett? Nem mindegy az. Jussunk innen. Jaj, nem láthatnak meg így itt. El kell tűnnem innen. Nem akarok elájulni. El kell tűnnem. Xenia. Diego, van kedved beszélgetni?